Na hello, srácok, lányok, üdvözlök mindenkit! Ez a játék igazából a PES 2021, csak kapott egy adatbázis update-et, meg egy kis gameplay javítást. Hát az nagy kérdés, hogy mely csapattal kezdjük majd karriermódot. És akkor ott van egy Bayer Leverkusen, megérkezik Xabi Alonso, mintha eddig nem lett volna a menedzserbe. Tehát, hogy van, és ugye a Superkupa döntővel fogunk kezdeni, aztán pedig az BL selejtező. Mi van? Mi az, hogy BL? Vadul, mint BL selejtező. Arsenal City meccsen ki nyer? Hát... City kezd most már fölállni a gödörből, úgyhogy én szerintem megnyeri a City. Akármennyi. Úgyhogy Mát is. Előtte azonban egy kis átvezető, hoppá, a maffia. Aha, értem. Szóval nem nyerjük meg a Superkupa döntőt, akkor le leszünk lőve. Értem, köszönöm szépen. Ugye ez a Sterling. Tovább. Patrick Schick. Ki a szélére, Raheem Sterling. Hoppá, az szép játék, Sterling! Kapufa! És gól! Schick! 1-0! Laptopon mennie kéne a játéknak, én géppel játszom most. Patrick Schick már 4. perce gólt szerez. Itt van a gólöröme. ESPN-ig, ez is meg van csinálva, wow. Schick, ki a szélére, Hoffman középütt várja a labdát, ott Garcia, azonban Nübel kivetődik rá. Raheem Sterling, Firtz. Remek labda Sterlingnek, Sterling mehet, középen kéri Schick a labdát. Sterling, gyönyörű tekerés az alsó sarokba. 2-0, Sterling első meccsén gólt szerez. Garcia vissza Schickhez. Schick, tovább egyel, Firtz éppen volt lesen szerintem, sarokkal vissza, Patrick Schick 3-0. Öröm foci, 39. percben, Schick duplázik. Szépen megoldották azt ott. Szép játék, Grimaldo, Amin Adli, Boniface ezt továbbít, Boniface, gyönyörűen! A kapuszszemek között csereként beálló Boniface. 4-0. Hagyta a terület, halló, megvan Jonathan Tának a labda. Hátul cselezgetni nem jó dolog éppen, Jonathan Tá. Jó a beadás, és gól. Kiba hátul. Wirtz. Tovább. Garcia ki a szélére. Jeremy Frimpong be középre. Boniface gól. Ez nem tudom mi volt. 5-1. Egy öngól. Bajos. Azt a kurva. Kupát. Megérdemelten. Jó. A 18. percben. Luka Díny. Jó a beadás, Durán elől, ott van még, baj van! 1-0 oda. A gólszerző nem más, mint Bailey, nem, Konza. Eszi Konza góljával 1-0 hazai csapatnak. Xhaka ki a szélére, Raheem Sterling vissza középre, az egy bűncselekmény az a labda, amit adtál Sterling, semmi baj. Megvan még, Sterling vissza középre, gól! Patrick Schick a gólszerző. Kiegyenlítünk a 34. percben. Megtanultunk focizni így fél óra után. Football Life a játék neve, chat. Megint gól. 90. perc. 2-1 a Villának. Sterling. Hogy? És lefújja a szögletni az a paraszt. Mindenesetre ez a ma is ennyi lenne, köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét, be legyen szép délutánotok, és kellemes hetetek, kitartás hozzá, sziasztok!